Köszönöm szépen, tisztelt Hölgyeim és Uraim, nagyon jó itt lenni. Nagyon jó itt lenni megint önök között, átélni azt az erőt, amit sugároz az önök jelenlét, a ti jelenlétetek, és nagyon szépen köszönöm a barátaimnak, szövetségeseimnek, támogatóimnak, hogy itt vannak velünk, és erősítenek bennünket. Köszönöm szépen! A gyerekeim azok látták, hogy készülök a mai eseményre a héten, és azt mondták, hogy apa, mit csinálsz? Hát mondom, hát fogjuk értékelni az évet, elmondjuk azt, hogy 2013-ban mi fog történni. Erre azt mondták, hogy ők is értékelnék velem együtt az évet, meg is tették egy rajz formájában. Ezt a kislányom és a kisfiam rajzolta nekem, rá van írva, hogy 2013 az MSZP éve. Van rajta egy magyar zászló és egy szegfű, és ráírták, hogy hajrá, apa. Köszönöm szépen nekik, és köszönöm a családomnak, mert talán ez minden politikus kevés alkalommal tudja megköszönni a családjának, a feleségének, a szüleinek, hogy támogatják és segítik ebben a munkában, amit napi szinten teszünk és végzünk, sok esetben napi 24 órában, úgyhogy szeretném megköszönni a feleségemnek és a szüleimnek is ezt a kitartást, és hogy elviselnek sokszor a nehéz pillanatokban is, és türelmesek velem. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, valóban, hát sokan mondták nekem, hogy nagyon kockázatos meghívni Viktor Pontát erre a mai eseményre. Azt mondták, hogy át kéne gondolni, hogy esetleg lemondjuk az ő meghívását, mert hogy el fogja vinni a figyelmet, mert a Fidesz mindent meg fog tenni annak érdekében a jobboldali sajtóval, hogy ne arról szóljon ez az esemény, amiért összejöttünk, hogy értékeljük az országot és elmondjuk, hogy mi fog történni a következő időszakban, hanem kihasználják ezt az alkalmat, hogy eltereljék a figyelmet, elvegyék a fényt a rendezvényről. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, a kételkedőknek én azt mondtam, hogy nem véletlenül hirdettünk meg egy új baloldali nemzetpolitikát. Ennek az új baloldali nemzetpolitikának pont az a lényege, amiről Viktor Ponta is beszélt. Arról szól az új baloldali nemzetpolitika, hogy nagyobb odafigyeléssel kell lennünk nekünk is, a szimbolikus térben és a racionális térben is, a határon túli magyarok irányába. Jobban oda kell rájuk figyelnünk, és jobban segítenünk kell azt, hogy valóban a szülőföldjükön boldogulni tudjanak. Én ebben hiszek. És abban hiszek, hogy nem is hiszek, nem. Tudom, hogy nekünk van ebben igazunk, és ehhez a nemzetpolitikához hozzátartozik a jó szomszédi viszony is. Az, hogy mi odafigyelünk egymásra, és odafigyelünk a kisebbségeink érdekeire is. És én tudom, hogy Viktor Ponta érti, hogy én magyar politikusként felelősséggel tartozom a határon túli magyarokért. De én is tudom, hogy ő is felelősséggel tartozik a világban élő összes románért. És tudják, tisztelt Hölgyeim és Uraim, ez nem nacionalizmus. Ez nem nacionalizmus, hanem igaz, bátor hazafiság. És tudják, a kettő között az a különbség, hogy amíg a nacionalista lenézi a környező népeket, addig az igazi hazafi nagyon büszke a nemzetére, hazájára, de tiszteli a környező országok népeit is. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, mi mindannyian itt ebben a teremben, és nagyon sokan az országban ilyen hazafiak vagyunk. Úgyhogy, Hölgyeim és Uraim, nagyon szépen köszönöm Viktornak és Szergelynek is, hogy eljött erre a mai rendezvényre, és erősít bennünket, és tudják szimbolizálni azt, hogy a szocialista párt itt a Kárpát-medencében is egy erős szövetségben van, de Európában is egy erős szövetségben vagyunk, mert igen, számunkra a hazafiság az azt is jelenti,
hogy Európában is képviseljük ezt a hazafiságot. Ott képviseljük, ahova Magyarország a történelmem során mindig is tartozott, Európához. És Európával nem szabadságharcolni kell, hanem szövetségben együttműködni, hogy a nemzeti érdekeinket még jobban, még hatékonyabban tudjuk képviselni. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, valóban azért jöttünk, hogy értékeljük az ország helyzetét, és elmondjuk azt is, hogy mi milyen országot szeretnénk 2014 után. Én azt látom, hogy 2012 az valóban az elrugaszkodás éve volt a miniszterelnök számára. Az elrugaszkodás a valóságtól. Mert hogy, amit az évértékelőjében mondott, az nem ennek az országnak a leírása volt. Az nem Magyarország leírása volt, vagy ő nem nagyon jár sehová se, mert a TEK annyira védi, hogy emberekkel se találkozik. Én ezzel szemben a kollégáimmal mind nagyon sokat jártuk az országot, nem csak az elmúlt 3 hónapban, hanem az elmúlt 3 évben is. És tudják, teljesen más tapasztaltunk meg, gondolom vannak ezzel sokan önök közül is. Így. Én jártam és összegyűjtettem egy-két példát, egy-két emberi példát, ami itt az elmúlt 2-3 hónapban személyesen is megérintett, amelyek szerintem jól szimbolizálják azt, hogy ma Magyarország tele van igazságtalanságokkal. Hogy ma Magyarország sok ember számára kilátástalan. Ezért akarnak sokan máshol szerencsét próbálni. Találkoztam Pécsen egy idős hölggyel. 42 évet dolgozott az egészségügyben, ápolóként. Ő azok közül a nyugdíjasok közül, akik a mély szegénységben élnek. Ő azt mondta nekem, hogy elnök úr, képzelj el, általában a hónap második felében aközül kell válasszak, hogy eszek, kifizetem a rezsiköltségeket, vagy kiváltom a gyógyszeremet. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, az a világ, az a Magyarország nem igazságos, ahol egy nyugdíjasnak azon kell gondolkodnia, hogy hogyan osztja be a pénzét. Az a világ, az a Magyarország nem igazságos, ahol egy nyugdíjasnak azon kell izgulnia, hogy csak adósságot hagy-e hátra majd a gyermekeire és az unokáira, amikor esetleg eltávozik. Éppen ezért ő azt mondta, hogy Attila, nagyon bízom magában, de változást akarok. Azt mondtam neki, hogy mi is ezt akarjuk. És azt akarjuk, hogy ő neki nyugodt, békés öregkora lehessen. Aztán találkoztam Miskolcon, már megidézték a miskolci ügyeket, valóban Miskolcon is találkoztam egy olyan hölggyel, aki egyedül neveli a gyermekét, több mint 20 évet dolgozott a Szalag mellett egy gyárban, de aztán amikor bezárták a gyárt, akkor közmunkára küldték. És azt mondta, hogy elnök úr, magán keresztül is azt üzenném a Fidesznek, mert ők azt mondták nekem, Zsiga Marcell, az imént idézett politikus, fideszes politikus, hogy 47 000 forintból meg lehet élni. Na ő azt üzente neki, hogy ők éljenek meg 47 000 forintból. És az nem igazság, tisztelt Hölgyeim és Uraim, az nem igazság, hogy ennek a nőnek úgy kell nevelni a gyerekét, hogy havi 47 000 forintból él, miközben az a fideszes politikus, amelyik lenézi, ő pedig napi 47 000 forintból él. Na, ő is azt mondta nekem, hogy elnök úr, ő változást akar és tenni is fog ezért. Aztán hadd mondjak még egy példát, Szolnokon járva találkoztam egy közalkalmazott házaspárral. 2 gyermekük van, mind a ketten tisztességgel dolgoznak, de azt mondják, hogy tartanak a jövőtől, tele vannak aggodalommal. A középosztályhoz tartoznak, de egyre inkább aggódnak afelől, hogy hogyan fogják tudni fizetni a devizahitelüket, és hogyan tudják majd kifizetni az önköltségen alapuló tandíjat a gyermekeik után. Azon aggódnak, hogy azt érzik, hogy folyamatosan csúsznak lefelé, és tartanak attól, hogy soha nem tudnak majd visszakapaszkodni oda, ahova tartoznak a középosztályhoz. Azt kérdezték tőlem, hogy
Attila, az igazság-e, hogy mind a ketten tisztességen dolgozunk, napi 10-12 órát, és mégsem tudjuk eltartani tisztességgel a családunkat? Azt mondták, hogy hát ez a dolgozói szegénység. Hiába dolgoznak, mégsem tudnak megélni. Azt mondták, hogy ők is bizony változást akarnak. Aztán találkoztam Debrecenben egy tanárral. Ő annyit mondott nekem, hogy elnök úr, azt képzelje el, amikor minden órámat gyomorkörccsel tartom meg, mert attól tartok, attól félek, hogy ebben a hatalmas Hoffmann-Rózsai átszervezésben elvesztem az állásom. És mit fogok utána tenni? Nem tudom eltartani a családot, nem tudom folytatni azt a szakmát, amit imádok. A gyerekeket, a fiatalokat tanítani. Ő azt mondta, ő is változást akar. De aztán találkoztam Szegeden fiatalokkal. Ezek a fiatalok követni akarják azt az 500 000 embert, aki elhagyta az országot, mert azt mondják, hogy itthon még akár lehet, hogy a tandíj miatt el sem tudják végezni az egyetemet, de hogy nem azon a szakirányon, amit megálmodtak saját maguknak, az már egészen biztos. És afelől is kétségeik vannak, hogy amikor elvégezték az egyetemet, vagy szakmájuk van, akkor hol találnak majd állást? Ők azt mondták nekem, hogy ha majd változás lesz, akkor visszajönnek. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, aztán találkoztam Szekszáron és Székesfehérváron jó pár vállalkozóval. Ők azt mondták nekem, hogy hát elnök úr, nem ezt ígérték nekünk, nincsen se hitelezés, nem jutnak hitelhez, nincsen piacuk, és nem jutnak hozzá az Európai Uniós forrásokhoz sem. Éppen ezért mára a cégük csődbe ment, el kellett bocsátaniuk az alkalmazottakat, és most már az a veszély fenyegeti őket, hogy a házukat is elviszik, mert arra tudtak korábban felvenni hitelt. Azt mondták, hogy nem ezt ígérték, és ők is változást akarnak. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezek a példák mind-mind azt mutatják, hogy az emberek hogyan élik meg ezt az Orbáni sikersztorit. Hogy hogyan élik meg azt a tündérmesét, amire már utaltak a többiek is, amiről Matolcsi és Orbán beszél. Ez azt mutatja, hogy a mai Magyarország sokkal nyomorúságosabb, sokkal igazságtalanabb, sokkal kevésbé biztonságos, mint valaha is, amit megtapasztaltunk az elmúlt 20-22 évben. És arról is őszintén kell beszéljünk, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy ezért ki a felelős? Ki a hibás ezért? Hát a Fidesz ugye egyértelműen mondja, hogy mindenért vagy az ellenzék, vagy az Európai Unió, vagy éppen a világ felelős. De kérem, 3 éve kormányoznak, 2/3. 3 éve. Hát kire akarják még áthárítani? Még mindig ezt a felelősséget. Nem tudják áthárítani senkire ezt a felelősséget, mert ezekért az igazságtalanságokért, ezekért a kilátástalan élethelyzetekért Orbán Viktor a felelős, Orbán Viktor a hibás, és a Fidesz kormányzása. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, nem az ország teljesít rosszabbul, hanem a Fidesz kormány teljesít rosszabbul. Rosszabbul teljesítenek a saját ígéreteikhez képest, hiszen, hát mit ígértek önöknek, itt a srácok már szépen összeszedték ezt. 1 millió munkahely, 2 hét alatt közbiztonság, növekvő fogyasztás, 7%-os gazdasági növekedés, több pénz a pedagógusoknak, több pénz az egészségügyben dolgozóknak. Hát hol van ez? Hol vannak ezek az ígéretek, és hol van ezek teljesülése? Hát hazudtak önöknek, tisztelt Hölgyeim és Uraim! Nem reggel, délben és este, hanem folyamatosan. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, nem csak az ígéreteikhez képest teljesítenek ők rosszabbul, nem. Rosszabbul teljesítenek az azt megelőző 8 évhez képest is. És ezt ma már mindenki láthatja, és aki nem vak, az tapasztalja is. Nem azt állítom, hogy
minden tökéletes volt abban a 8 évben. Nekem is voltak nagyon komoly kritikai mondataim ezzel kapcsolatban a korábbiakban, de azt igenis állítom, hogy mind a 3 szocialista kormány abban a 8 évben messze jobban teljesített, mint ez a mostani kormányzat. Mert tisztelt Hölgyeim és Uraim, abban a 8 évben nagyobb volt a létbiztonság Magyarországon. Hadd mondjak csak 1-2 konkrét példát, mert már olyan régen volt, hogy hajlamosak vagyunk mi magunk is elfelejteni, hogy mi minden történt abban a 8 évben. Mennyire ment előre az ország abban a 8 évben. Hát kérem, megduplázódott az átlagbér, ma az átlagbér csökken. Megduplázódott akkor a családi pótlék összege, ma egyetlen egy fillérrel sem emelkedik. Akkor, abban a 8 évben 10%-kal csökkent a jövedelmi különbség a leggazdagabbak és a legszegényebbek között. Ma ez nemhogy csökkenne, hanem jelentős mértékben nőtt az elmúlt 3 évben. Arról nem is beszélve, hogy abban a 8 évben a nyugdíjasok visszakapták a 19 000 forintot, amit a Fidesz elvett tőlük, és az a kormány, az a szocialista kormány újraindította azt a nyugdíjkorrekciós programot, amit a Fidesz szintén korábban leállított az első rendelkezései között, az első Orbán kormány idején. De a szocialista kormány volt az a kormány is, amelyik tényleg csökkentette az élelmiszereknek az áfáját. Ez a mostani kormány csak beszél róla. És ne feledjük el, hogy az a szocialista kormány volt az is, amelyik 50%-kal emelte a közalkalmazottak bérét, ez a mostani kormány meg csak beszél róla. És ezt azért tette meg az akkori kormányzat, mert előrelátó volt, mert azt mondta, hogy be fog következni az elvándorlás, be fog következni az, amit ma megélünk, hogy emberek, szakmák képviselői hagyják el az országot a jobb megélhetés reményében. Ezért kellett akkor ezeket a döntéseket meghozni, hogy ettől megóvjuk az országot. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, a jogbiztonság, a jogállam is más formában volt az abban a 8 évben, hiszen kérem, akkor senki nem akarta lebontani a fékek és ellensúlyok rendszerét. Nem kellett félni akkor, nem kellett félni egyetlen egy kormányzati cselekvéstől, politikai aktortól sem. És akkor volt a szakmának becsülete, ma csak a lojalitás számít, akkor az országnak volt nemzetközi respektje. Ma inkább csak szégyenkeznünk kell, hogyha kitesszük a lábunkat az országból, és abban az időszakban bizony volt társadalmi párbeszéd, ma semmilyen valós érdekegyeztetés nincsen. De abban a 8 évben, hogy hadd mondjak még 1-2 példát, a fejlesztés, a beruházások területén is sokkal előrébb jártunk. Gyorsabban használtuk föl az uniós forrásokat, utak, kórházak, iskolák, hidak, autópályák épültek, és voltak beruházások. Hát kérem, azok a beruházások, amiket most büszkén Orbán Viktor átad, hát abban neki annyi része maradt már csak, hogy átvágja a szallagot. Ezeket a beruházásokat, legyen szó a Mercedesről, Audiról, vagy az Opelről, hogy csak az autóipart említsem, ezt mind-mind az előtte levő szocialista kormányok hozták tető alá. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, ezekből a példákból látható és érzékelhető, hogy az a 3 szocialista kormány mennyivel jobban teljesített, mint ez a mostani. De nem csak a szocialista kormányok teljesítettek jobban, hanem hozzáteszem, még az első Orbán kormány is jobban teljesített, a Horn kormányról nem is beszélve. Úgyhogy tisztelt Hölgyeim és Uraim, büszkén mondhatjuk azt, ma már a tények birtokában állíthatjuk, hogy bizony abban a 8 évben, amit a Fidesz teljesen másképpen próbál súlykolni, abban bizony a szocialisták jobban teljesítettek, mint Orbán Viktor. Hát azért egy kampányszlogent azért teljesítettek, ezt valljuk be. Rosszabbul élünk, mint 4 éve. Tény és való, Orbán Viktor ezt az ígéretét, ezt a kampányszlogenét beteljesítette, de nem csak mint 4 éve,
mint 4 éve, mint 8 éve, mint 12 éve, mint 16 éve, mint 20 éve. És tudják, ezt Orbán Viktor is tudja. Tudják, honnét tudom? Nem jövőre ígért jólétet. Nem tudom, tetszettek-e figyelni, Orbán Viktor az évértékelőjében egészen pontosan, hát ha valaki nem hallotta, 2033-ra ígért önöknek jólétet. A Felcsúti Maradona úgy gondolja, hogy a jólét az csak őket illeti meg ennél gyorsabban. A magyar népet azt nem. És hát kicsit nekem úgy tűnik, hogy már ezt mondták a szüleimnek a rendszerváltáskor, de korábban a nagyszüleimnek a II. Világháború után, hogy 20 év múlva jó lesz, és ezt mondják nekünk ma is. Kicsit az az érzésünk, hogy Magyarország mindig 20 évre van a jóléttől. Csak mindig éppen az adott évtől számítva. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, ez teljesen rendben van, hiszen az emberek nem 20 év múlva akarnak jól élni. Tehát az az igény, amikor egy választó azt mondja, hogy én ma, holnap és a következő 20-40 évben szeretnék jobban élni, ez egy teljesen rendben levő igény. Ez teljesen rendben van. De nekünk, felelős politikusoknak viszont azt is meg kell, hogy tudjuk mondani, hogy ezt hogyan lehet elérni, mennyi idő alatt, milyen ütemezéssel, milyen áldozatok árán tudjuk elérni. És éppen ezért erről is nagyon őszintén kell beszélni, és azt látom, hogy azt nem lehet ma ígérni, nem szabad ma ígérni, hogy 2014-ben hirtelen ránk köszönt a jólét, Kánaán lesz Magyarországon, csak kormányt kell váltani. Kérem, aki önöknek ilyet ígér, az megint hazudni fog önöknek. Megint hazudni fog. És ezt az országot már túl sokszor, ezeket a magyar tisztességes embereket már túl sokszor verték át az elmúlt 20 évben hamis kampányigéretekkel. Éppen ezért nekünk, szocialistáknak ezt a hibát nem szabad elkövetnünk. Éppen ezért azt őszintén kell, hogy mondjuk, hogy így nem szabad csinálni, hogy ők csinálják, Kánaán sem lehet ígérni, de azt lehet ígérni, hogy jobban fogunk élni évről évre. És vannak olyan változtatási területek, ahol ez nem vesz igénybe 20 évet, hanem nagyon gyorsan lehet előre haladni. És az fontos, hogy ezek az ígéretek reálisak legyenek és megvalósíthatóak. És meg is mondom, hogy hogyan. Hiszen erről is szól a mai rendezvényünk. Nem csak az értékelésről, hanem arról, hogy és mi hogyan szeretnénk ezt megvalósítani. Én 3 pillér köré építettem föl a beszédemet is, és a politikai programunkat is köré csoportosítottuk. Az első az erős demokrácia. A második a felelős gazdaságpolitika, a harmadik pedig az igazságos társadalompolitika. És azért fontos az igazságos társadalompolitika, mert hogy a személyes példák is mutatták, az emberek ma nem érzik biztonságban magukat, az emberek ma nem érzik a kiszámíthatóságot az életükben, márpedig ennél jobban nem vágynak semmire a magyar emberek, mint hogy biztonság, kiszámíthatóság legyen az osztályrészük, hogy tudják tervezni a saját életüket és a családjuknak a jövőjét. Ezért engedjék meg, hogy akkor most belemenjek ezekbe a kérdésekbe. Az első az erős demokrácia. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, az erős demokráciához 5 dolog biztosan kell. Az első, az egy erős jogállam. Egy olyan erős jogállam, amelynek a kereteit egy új, össznemzeti alkotmány fogja meghatározni, amelynek a szövegébe az lesz beleírva, hogy hazánk neve Magyar Köztársaság. Aztán a második, ami ehhez kell, tisztelt Hölgyeim és Uraim, az egy független igazságszolgáltatás. Egy olyan igazságszolgáltatás, ahol a bírókat nem vegzálják mindenféle törvénymódosítással, és ahol az ügyészség nem kap folyamatosan politikai megrendeléseket Orbán Viktortól és a jelenlegi hatalomtól.
A harmadik pedig, tisztelt Hölgyeim és Uraim, az a demokratikus rend. A demokratikus rend, amelyben a békés egymás mellett élés határozza meg az életünket, ahol a többség és kisebbség békében tud egymás mellett élni, és ahol, ha bármelyik is, vagy a többség, vagy a kisebbség sérti meg ezeket a szabályokat, akkor azért mindenki megkapja a büntetését. Mert ez szolgálja a rendet, ez szolgálja a demokratikus rendet Magyarországon. Aztán a második, az erős jogállamon túl az erős civil szervezetek. Hiszen kérem, azt fogjuk ígérni, és ezt fogjuk beteljesíteni, hogy Magyarországon megint lesz párbeszéd a civil szervezetekkel, a civil szervezetek megint érezhetik az erőt, a hatalmukat, hogy tudják befolyásolni a közpolitikát és a kormányzati politikát, és hogy beleszólhatnak a saját működésüket segítő források elosztásába. Mert ma kizárják őket ebből. Csak a hatalom kedveltjei kapnak pénzt arra, hogy vagy ellenünk, vagy más ellen tüntessenek. Egy békemenetnek hazudva azt a fajta agresszivitást, ami azokkal szemben lép fel a Fidesz részéről, akik velük nem értenek egyet. Ezt sem fogjuk hagyni. És hát a harmadik, ez az erős sajtó, az erős média. Itt azt vállalja a szocialista párt, hogy egy új média szabályozást fogunk alkotni, ami európai módon szabályozza a médiának a működését. Valóban közszolgálativá tesszük az állami médiát, és megszüntetjük azt a helyzetet, amikor a kormány anyagilag akarja, anyagi erőforrások elvételével ellehetetleníteni az ellenzéki médiát. Ezt sem fogjuk hagyni. Aztán a negyedik, amiről Laci már szólt, ez az erős önkormányzatok, mert igenis vissza fogjuk adni az önkormányzatoknak azt a döntési jogot és felelősséget, hogy a helyi közösség saját maga hozhassa meg a számára fontos ügyekben a döntéseket. Mert ettől erős az önkormányzat, és ettől működik jól a demokrácia Magyarországon. És az ötödik, ami ugyanolyan nagyon fontos, ez az erős önrendelkezés. Mert kérem, a politika nem szólhat bele a családok magánéletébe. A magánélet az szent. Minden ember maga döntheti el, hogy milyen családban él, csak szeretetben tegye, gyűlölködés nélkül. És nem szólhat abba se bele, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy milyen a hitélete egy családnak, hogy ki miben hisz, vagy egyáltalán hisze. És igen, minden családnak magának kell eldönteni, hogy egyházi, vagy nem egyházi állami iskolába akarja járatni a gyerekét. Ez választás, ezt a választást ott kell hagyjuk a családoknál. És természetesen abba se szóljon bele a politika, hogy ki mit gondol, vagy kinek milyen véleménye van, mint hogy abba se, hogy mi Magyarországon a művészet, és mi Magyarországon az értékes kultúra. Mert ebbe a politikának semmi dolga nincsen. Tehát tisztelt Hölgyeim és Uraim, az erős demokrácia az erős jogállamból, erős civil szervezetekből, erős sajtóból, erős önrendelkezésből és erős önkormányzatiságból áll össze. De hát, ahogy beszéltünk róla, szükség van egy felelős gazdaságpolitikára is. Hát ugye ezt, ahogy a Zoli is az imént már ide idézte, hát a Matolcsi mágustól, ugye nem nagyon várhattuk, őt nem közgazdásznak hívnám, inkább sarlatánnak. Korábban, a korábbi törvények alapján kontárkodásért egészen biztosan már elítélték volna. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, akkora nagy a baj a gazdaságban, és ezt tessék érteni, hogy legalább 2 év kell ahhoz, hogy rendbe tudjuk tenni a gazdaságnak a dolgait. És ahhoz, hogy ezt rendbe tudjuk tenni, ahhoz 2 nagyon sürgető feladatot kell célul tűzzünk. Az egyik az a növekedés beindítása, a másik pedig a munkahelyteremtés. És hogy ezt a 2 célt el tudjuk érni, ahhoz legelőször egyértelműen, és ebben mindenki egyetért, a bizalom helyreállítására van szükség. Mert ha van bizalom, tisztelt Hölgyeim és Uraim, akkor van beruházás. Ha van beruházás, akkor van munkahely. Ha van munkahely, akkor van tisztes bér. És ha van tisztes bér, akkor tudjuk fizetni a megélhetés költségeit, és sok minden mást
ami a magyar családok számára fontos. Ezért fontos, hogy helyreállítsuk a bizalmat, és ennek a helyreállításához egyébként 3 dolog egészen biztosan kell. Az első az állam részéről. Tiszta szabályok, átlátható viszonyok és kiszámítható politikai cselekvés, kormányzás. Ma egyik sincsen meg. A második, ami kell a bizalom helyreállításához, az nem az állam részéről, hanem a piaci szereplők részéről fogalmazódik meg. Igenis, mi baloldaliak, mi szocialisták több felelősséget várunk a piaci szereplőktől is. Több felelősséget várunk. Azt mondjuk, hogy egy új egyensúlyra van szükség. Ez az új egyensúly az állam, a piaci szereplők és a fogyasztók között kell, hogy létrejöjjön. Éppen ezért a Magyar Szocialista Párt meg fogja erősíteni a fogyasztóknak a védelmét, meg fogja erősíteni az állam szabályozó szerepét, és meg fogja erősíteni az állam szabályokat kikényszerítő erejét. Mert ettől lesz egyensúly, ettől lesz több felelősség a magyar gazdaságban. És még egy dolog, ami kell a bizalom helyreállításához. Erről is beszélnünk kell hangosan. Ez pedig a korrupció visszaszorítása. Igen, tisztelt Hölgyeim és Uraim, a Magyar Szocialista Párt véget fog vetni a fideszes gazdasági oligarchák hatalmának, a korrupció írmagját is minden körülmények között írtani fogjuk, és véget vetünk annak, hogy a Simicska Zrt. Nyerges vontatókkal, közgépekkel vigyék haza az önök pénzét. De tisztelt Hölgyeim és Uraim, ahhoz, hogy a növekedés beinduljon, hogy új munkahelyek legyenek, ahhoz bizony a bizalmon túl szükség van másra is, mert a kis és középvállalatok, a nagyobb vállalatok, a multinacionális cégek a termelésüket csak akkor tudják vagy beindítani, vagy bővíteni, ha a bizalmon túl még 3 dolog van. Az egyik, a hitelezés újraindul, a második, újabb piacokhoz jutnak, ez lehet külsős, külföldi exportpiac vagy hazai piac, és az is nagyon fontos, hogy hozzáférhessenek az Európai Uniós forrásokhoz, pénzekhez. Kérem, a piacok megteremtéséhez a versenyképességet kell segíteni, az EU-s forrásokhoz való hozzáférésnél pedig el kell, hogy érjük, hogy célzottabban használják föl ezeket a forrásokat, hogy átláthatóbban használják föl ezeket a forrásokat. Ez azt jelenti, hogy be fogjuk vonni a civil szervezeteket, érdekképviseleket és a szakszervezeteket is ezeknek a pénzeknek az elosztásába. Mert ettől lesz átlátható. Arról nem is beszélve, hogy gyorsítani is kell azért ezeknek a forrásoknak a felhasználását, mert ahogy ezt a mai kormány csinálja, hát ott a csiga az biztos leelőzni őket. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, nekünk, szocialistáknak a felelős gazdaságpolitika az nem cél, hanem eszköz. A felelős gazdaságpolitika eszköz, annak eszköze, hogy hogyan tudnak az emberek napról napra jobban élni. Hogyan tudjuk biztosítani a fenntartható fejlődést Magyarországon. Na ennek az eszköze a felelős gazdaságpolitika. És mivel Magyarország, ahogy mondtam, tele van igazságtalanságokkal, mivel nagyon sok ember úgy érzi, hogy kilátástalan a helyzete, ezért egy igazságos és nem ilyen fideszes perverz társadalompolitikára van szükség. És ezt az igazságos társadalompolitikát, Hölgyeim és Uraim, ezt ma egyedül a Magyar Szocialista Párt képviseli. Ezen a területen 4 fontos prioritásunk van. Azt szeretnénk, hogy amikor minden gyermek megszületik, akkor semmilyen határa, korlátja ne legyen annak, hogy ő meg tudja valósítani az álmait, csak a tehetsége és a szorgalma. Ne függjön az, hogy mit tud elérni attól, hogy milyen anyagi helyzetbe született, hogy mennyi pénze van a családjának. Tehát azt szeretnénk, hogy minden gyermek tanulhasson, hogy elérhesse az álmait. A második, hogy azt szeretnénk, hogy amikor felnőtt,
akkor dolgozhasson, és ebből legyen biztos megélhetése. És ne adj Isten, hogyha megbetegszik, akkor minél gyorsabban meggyógyulhasson. És ha pedig idős lesz, akkor az idős korában békés, nyugodt, biztonságos öregkora legyen. Erről szól a szocialista párt igazságos társadalompolitikája. Éppen ezért, tisztelt Hölgyeim és Uraim, esélyteremtő oktatáspolitikát akarunk, ami megteremti a fiataloknak ezt a lehetőséget. Éppen ezért a minőségre, az esélyekre és a teljesítményre fogjuk alapozni ezt az esélyteremtő oktatáspolitikát. És éppen ezért a szocialista párt kormányra kerülve bölcsöde és óvodaépítési programba fog kezdeni. Fel fogjuk emelni a tankötelezettség korhatárát 16-ról 18 évre. Minden gyermeknek biztosítjuk a lehetőséget, hogy legalább egy idegen nyelvet megtanuljon, hogy kinyíljon számára a világ. Rendezni fogjuk a pedagógusoknak a bérezését, visszaadjuk az egyetemek autonómiáját, és a tanároknak pedig a tanszabadságot. És olyan foglalkoztatáspolitikát akarunk, amellyel garantálni tudjuk, hol van Gurnándi, hogy minden családban legyen legalább egy kereső. Mert ha van munkahely, van tisztes bér, akkor nagyon sok szociális probléma meg sem jelenik. Éppen ezért új munkatörvénykönyvet fogunk fogalmazni és írni, de nem mi egyedül, hanem közösen a szakszervezetekkel. Ebben az új munkatörvénykönyvében, kérem, a dolgozónak lesz nagyobb biztonsága, a munkavállalónak lesz nagyobb biztonsága. A szakszervezetek visszakapják a jogosítványaikat. Lesz újra tisztességes sztrájkjog, és helyre fogjuk állítani a társadalmi párbeszédet és az érdekegyeztetést Magyarországon. De megállítjuk a minimálbér csökkenését, megduplázzuk az álláskeresési támogatásnak az idejét 3 hónapról 6 hónapra, növelni fogjuk a közmunka idejét, és értelmes és értékteremtő munkát fogunk adni ezeknek az embereknek. Megerősítjük a szakképzést is, és tisztelt Hölgyeim és Uraim, igen, az államnak is szánunk szerepet a munkahelyteremtésben, a közmunkán túl. Azt mondjuk, hogy az államnak ott kell munkahelyeket teremtenie, ahol a piac nem hajlandó vagy nem tud munkahelyeket teremteni. Igenis van dolga az államnak ezen a területen is. És aztán hadd vegyem sorra az egészségügyet. Kérem, mi olyan egészségügyet akarunk, ahol a gazdagok is az állami egészségügyi szolgáltatást választják. Azért, mert az olyan jó. Mert olyan hatékony, olyan jó színvonalú. De egyet tudomásul kell vennünk, tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy az egészségügyre fordítandó költségek sosem lesznek kevesebbek. Azért nem lesz kevesebb, és nem is szabad erre törekedni, hogy ezt csökkentsük, nem úgy, mint hogy a Fidesz egyébként ma csinálja, mert kérem, folyamatosan nő az átlag életkor, egyre idősödik a társadalom, és ez az egészségügy, ez az iparág, ez egy innovatív iparág, tehát ebből kifolyólag mindig újabb gyógyszerek, eljárások, technikák, eszközök vannak, amik pénzbe kerülnek. Ezért tudomásul kell venni a politikának, hogy tisztelt Hölgyeim és Uraim, az egészségügy mindig több pénzt fog igényelni, pont azért, hogy önök megfelelő egészségügyi ellátást kapjanak, olyat, amit megérdemelnek. Mi 3 területet emelnénk ki az egészségügyön belül, mint prioritás. Az első, az a gyermekegészségügy kérdése. A második a szív- és érrendszeri megbetegedések megelőzése és gyógyítása, és a harmadik pedig a daganatos rákos megbetegedések megelőzése és gyógyítása. Itt kell a legtöbbet fejleszteni az egészségügyön, és éppen ehhez meg kell erősítsük az alapellátást, fejlesztenünk kell a kórházakat és rendelőket, rendezni kell az egészségügyben dolgozók bérét, és konszolidálni kell valamilyen formában a kórházak helyzetét és adósságát. A szocialisták emellett kötelezik el magukat 2014 után. És az utolsó, de nagyon fontos pont.
ez az idősek helyzete. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, sok esetben megdöbbenve hallgatom azt, hogy miket mondanak fideszes politikusok az idősekről. Hogy hogyan beszélnek egy olyan generációról, amelyik nekünk fiataloknak a II. Világháború után a két kezükkel építették újra ezt az országot. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ez a generáció, ez nem lehet az örökvesztes. Őróluk nem lehet úgy beszélni, hogy jogokat veszünk el tőle. Kérem, ők tiszteletet, megbecsülést és biztonságot érdemelnek. És ez a baloldalnak erkölcsi kötelessége, hogy ezt megtegye. Ezért, tisztelt Hölgyeim és Uraim, a szocialista párt újra garantálni fogja, mint a történelemben mindig, hogy a nyugdíjak folyamatosan növekedjenek. Újra fogjuk szabályozni a rokkantnyugdíjas, a korengedményes és a korkedvezményes nyugdíjrendszert 3 szempontot figyelembe véve. 1, hogy fenntartható legyen a rendszer, hogy társadalmilag igazságos legyen a rendszer, és hogy a különböző szakmák is megtalálják a saját maguk érdekét ebben az új szabályozásban. Emellett folytatni fogjuk a nyugdíjkorrekciós programot, és újra lesz méltányossági nyugdíj. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, ez a program, ez a fejlődés és szabadság programja. A fejlődés és szabadság programja, amely igazságosabbá, biztonságosabbá teszi az életet az emberek számára, és kiszámíthatóbbá a politikát mindannyiunknak, hogy igen, hogy végre az emberek tényleg úgy éljenek, ahogy élhetnének. Mert ez a legfontosabb. Mert Magyarország ennél, a magyar emberek sokkal többre képesek, mint amit ez a kormány tud adni és hozni nekünk. Mi azt akarjuk, és ez a célunk, hogy ezt a programot győzelemre vigyük. Ezért dolgozunk minden nap. Persze, hogy ezt a programot meg tudjuk valósítani, hogy ez ne pusztán egy ilyen polcra föltett papír legyen, hát egy apróbb dolgot még meg kell, hogy oldjunk. Hát meg kell nyerni a választásokat. És tisztelt Hölgyeim és Uraim, hogy a Laci mondta, nagyon messziről indultunk. 2 évvel ezelőtt, amikor itt álltam önök előtt, akkor azt ígértem, hogy újra a magyar politikai élet meghatározó szereplőjévé fogjuk tenni a Magyar Szocialista Pártot. És ezt mára közösen önökkel együtt elértük. Köszönöm ezt a segítséget, köszönöm ezt a támogatást. Ugyanis ma a Szocialista Párt a legerősebb, legszervezettebb, legfelkészültebb és legnagyobb ellenzéki párt. És erre büszkék lehetünk. És tudják, akik 2 évvel ezelőtt a halálhírünket keltették, és így legyintettek egyet, és kinevettek bennünket, na ma ők azok, akik egyöntetűen állítják, hogy a Szocialista Párt nélkül nincs változás, a Szocialista Párt nélkül nincs kormányváltás. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, én vállaltam, de közösen értük el, és azt tudom mondani, hogy a Szocialista Párt az első félidőt, az első menetet megnyerte. De a neheze az még csak most fog jönni. Ugyanis látjuk, hogy a Fidesz is rájött arra, hogy a stratégiája, amelyik arra épült, hogy tönkreteszi a Magyar Szocialista Pártot, hogy eltörli a magyar politikai palattáról, ez nem jött be, ezért most új eszközeket keresnek velünk szembe. Éppen ezért most 2 nagyon fontos feladatunk van, tisztelt Hölgyeim és Uraim, 2. 1. Hogy a fejlődés és szabadság programjához, a Magyar Szocialista Párt programjához többséget szerezzünk a magyar társadalomban. Ez az egyik. A másik pedig, és ez is nagyon fontos,
hogy az emberekben meglévő csalódottságot, kiábrándultságot politikai cselekvéssé formáljuk. Hogy felrázzuk őket, hogy meggyőzzük őket arról, hogy van remény a változásra, és van esély a győzelemre. Érteniük kell, hogy a siker csak rajtuk múlik, ha elegük van Orbánból, ha együtt skandálják velünk, hogy Orbán takarodj, ez nem elég. Jó hallani, de nem elég. Hanem az kell, hogy a jövő évben ezek az elégedetlen, kiábrándult, csalódott emberek ott legyenek a szavazófülkéknél, és a szavazófülke magányába, mert ez egy titkos döntés, senki nem mehet be önökkel a szavazófülkébe. Ott meghozzák azt a döntést, ami az életük egy nagyon fontos döntése lesz, hogy akarnak-e változtatni a sorsukon, mert ha igen, akkor kérem, egy bazinagy X-et húzzanak be a Magyar Szocialista Párt mellé. És még zárásként néhány apróbb gondolatot hadd mondjak, hadd osszak meg önökkel. Kérem, a Fidesz, tapasztaljuk minden nap, és Orbán Viktor maga sem válogat az eszközökben. Ahhoz, hogy a hatalmukat megtartsák, minden eszközt igénybe fognak venni. Igénybe veszik és játszanak a különböző hangszereken, a nacionalizmus hangszerén, játszanak a populizmus hangszerén, használják a bűnbakképzés eszközét, és igen, használják a félelemkeltés eszközét is. De kérem, az elmúlt időszakban 3 olyan esemény is volt Magyarországon, amelyik bizonyította, hogy a magyar emberek bölcsek, és nem félnek cselekedni. Ott és akkor, amikor kell. Dunaföldvár, Sopron, Szolnok. Egyetlen egy közvéleménykutatás sem mutatott szocialista győzelmet. Egyetlen egy sem. És mi lett a vége, tisztelt Hölgyeim és Uraim? Győztünk Dunaföldváron, győztünk Sopronba, és győztünk Szolnokon. Segíteniük kell, mert a Fidesz gátlástalanul hazudik. Hazudik a nap 24 órájában. És van egy olyan média, van egy olyan jobboldali média, amelyik szintén napi 24 órában súlykolja ezeket a hazugságokat. És sok esetben még a közszolgálatot is erre kényszerítik. Még akkor is, ha nagyon sokan a közszolgálaton belül nem akarnák ezt tenni, de féltik az állásukat, az egzisztenciájukat, ezért képtelenek beállni a sorba. Ez a média, ez egy erős eszköz. Ezért nekünk új ellenszert kell választunk, és megvan az ellenszer. Működött Dunaföldváron, működött Sopronban, működött Szolnokon. Ez az ellenszer az őszinte, tisztességes beszéd, ez az ellenszer a választókkal való személyes beszélgetés, az ajtótól ajtóig való kampányolás, és van még egy eszköz, tisztelt Hölgyeim és Uraim, amivel nekünk, baloldaliaknak, demokratáknak kell politikai szereplőként a figyelmet felhívni, és a magunk számára kötelezőnek tartani. A Fidesz mindent el fog követni azért, hogy megossza a demokratikus ellenzéket. Minden kommunikációs eszköz, trükköt, hazugságot be fognak vetni. Arra fognak törekedni, hogy megosszák a demokratikus ellenzéket, és még valamire, hogy levadászálnak bennünket egyenként. Ez a vadászat már elkezdődött, ne tévedjünk. Éppen ezért együtt meg kell, hogy fogadjuk közösen, hogy a Magyar Szocialista Párt ezt nem engedi, nem hagyjuk, hogy megosszák az ellenzéket, és nem hagyjuk, hogy egyetlen demokratikus politikust is a Fidesz, az ügyészség vagy bármilyen más eszközzel egyenként levadásszon. Ott fogunk állni mindenki mellett, akinek segítségre és szolidaritásra van szüksége. Egy erős párttal, és a Szocialista Párt keményen vissza fog vágni.
És tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ahogy megerősítettük a szocialista pártot, úgy fogjuk erőssé tenni az ellenzéket, hogy aztán közösen, együtt erőssé tudjuk tenni az országot is. Ez az én személyes ügyem. Ezért dolgozom a nap 24 órájában. De nem csak az én személyes ügyem ez, hanem azoknak a kollégáknak is, akik itt vannak ma velem, és azt kérném az elnökséget és a politikai vezetést, hogy egy pillanatra jöjjenek ide mellém, hogy mutassuk meg önöknek, mutassuk meg a médiának. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Ők voltak azok, akik végigvitték velem az elmúlt 2 évet is különböző szerepekben. Ők lesznek azok, akik segítenek nekem a következő évben végigvinni a változásnak a programját, a fejlődés és igazságosság programját. Velük megtettük ma az első lépést, ami a győzelem irányában vezet, és ha önök is segítenek nekünk, és elmondják mindenkinek, mindenhol, bekopogtatnak mindenhová, hogy mit akar a baloldal, hogyan fogja jobbá tenni az önök életét, akkor meg tudjuk teremteni azt a többséget, amelyik 455 nap múlva legyőzi a Fideszt, és leváltja ezt a kormányt. Köszönjük szépen a figyelmet! Hajrá, MSZP!